A 22 éves férfi 2022. június 9-én dél körül Karcagon elkísérte egy edzőteremhez az unokatestvérét, hogy az előzetes megbeszélés szerint rendezze egy korábbi nézeteltérését egy az edzőteremben a barátaival tartózkodó szintén karcagi férfival. A vádlott és az unokatestvére érkezésekor a férfiak mind kimentek az edzőterem előtti utcára, ahol a sértett, illetve a vádlott unokatestvére veszekedni kezdtek, kölcsönös dulakodás, verekedés alakult ki közöttük. Ennek során a sértett férfi hamar kifulladt, rosszul lett, így a barátai szálltak be helyette a verekedésbe, hogy ő abból szabadulni tudjon. A kifulladt férfi így mintegy 10 méterre eltávolodott a verekedéstől, amikor az addig a történtekbe be nem avatkozó 22 éves vádlott odalépett hozzá, és egy otthonról magával hozott 11 cm hosszúságú konyhakéssel egy alkalommal közepes erővel a hasának bal felső részén megszúrta őt. A szúrás következtében a kés szétesett, majd a földre hullott. A verekedés abba maradt, a sértett és a barátai segítséget kértek, a vádlott és az unokatestvére pedig távoztak a helyszínről. A férfi a sérülés, a szúrást követően 8 napon belül gyógyuló szúrt sérülést szenvedett, azonban az elkövetéshez használt késre, valamint a célzott testtájékra, illetve a szúrás erejére figyelemmel az alkalmas volt a ténylegesen keletkezettnél súlyosabb, életveszélyes sérülés okozására is. Az ügyészség a korábban már testi épségáni bűncselekmény miatt is büntetett férfivel szemben börtönben letöltendő szabadságvesztésre, illetve közügyek gyakorlásától eltiltásra tett indítványt a vádiratában. Az ügyben a szolnoki törvényszék fog dönteni, a férfi jelenleg korábbi szabadságvesztés büntetését tölti.